Köszöntjük veleteket itt a Garázsból című műsorunkban, amire még most azt tudjuk mondani, hogy ajánljuk a szeretettel a Velikő születésnaposoknak, névnaposoknak, Ferenc születés- és névnaposoknak, ami majd csak a elkövetkező hónapban lesz, Dorinkámnak, Atikámnak, és minden kedves barátomnak, akik most még ötletelnek a Garázsból. Tehát figyeljétek a Garázsból című ötletezéseinket, és azokat a gondolatokat, hogy kinek mi a véleménye a garázsos hősorokról, és azokról a gondolatokról, hogyha készítünk egy nagyon finom tortát. Alvás tortát készítettem, aminek az alapanyaga 2 tojás, 30 deka liszt, egy fél sütőpor, 40 deka alma befőtt, és utána 60 perc sütés, és utána az a legnagyobb ötletünk, hogy készítsetek finom almás tortát. Mi már elkészítettük a 42-eseknek, és a következő évfolyamosak pedig a 44-esek. Tehát ajánljuk azoknak, akik itt a névnapokban, születésnapokban szívesen részt vesznek, és utána csinálunk egy jó gyújtót, és meggyújtjuk a gyertyát meglepetésnek, először a 42-esnek, és utána a 44-esnek. És utána a 44-esünknek is. Happy birthday! Almás tortát készítettünk, szeretettel ajánljuk a család minden tagjának. És utána azoknak, akik szívesen nézik a szülinapi névnapozásos és családi ötletezéseiket, és ne felejtsétek, hogy a tortánk az egy csodálatos időszak, és utána már csak az a legnagyobb ötlet, hogy eldőlt a gyertyánk. Tehát szeretettel ajánljuk, akik nézik ezeket az ötleteket, és szeretettel köszöntjük a névnaposokat, a születésnaposokat, Encsikéméket, Dorikkáméket, itt a járványok hasonlósága is itt van velünk, de azért el is fújtam, mert sajnos az a baj, hogy tortáztunk, és utána már csak az a nagy ötlet, hogy figyeljétek a tortás műsorokat. Köszönjük a figyelmet, és további szép időtöltést kívánunk. Viszontlátásra!